Nem. Pattog. Nem. Hogy kavics. Jönnek meg. Se nem kifli, se nem kukac. Simán kufli, ezt mondogass. Kufli, pattognak, mint egy labda. Ugrálnak, mint egy bolha. Színesek és csíkosak, mint egy szivárványos nyalóka. Van köztük nagy, kicsi, vékony Dagi, és olyan, aki néha csoklik. Heten laknak egy kupacban, ők a kuflik. Az igazi fák sosem horkolnak. Az elhagyatott réten szerdánként van a bujócskázás világnapja. Persze csak azokon a szerdákon, amikor mindenkinek van kedve hozzá. Na, ez pont egy ilyen szerda volt. 10-ig számolok, aztán megkereslek benneteket, mondta a többieknek Valér, mert éppen ő volt a hunyó. Zödön, Titus, Pofánka, Hilda, Fityirc, meg Béla bá gyorsan elindult hátbúvóhelyet keresni. 1! Zödön gyorsan eltűnt egy foltos lepénybokor rejtekében. Titus a sárga mézköpőfűben keresett menedéket. 2! Pofánka bemászott egy nagy rétizselé cserje mögé, Hilda megpróbált olyan lenni, mint egy vadpadlizsán. 3! Fityirc pedig a csőlakó kavics kukacok között igyekezett észrevétlenné válni. 4! Már csak szegény Béla bá állt tanácstalanul az elhagyatott réten. Hová bújjak, tépelődött magában. 5! Szerinted mihez hasonlítok a legjobban? Kérdezte egy arra szögdécselő lábas csigától. Hát, lássuk csak. Leginkább talán egy öreg kiszáradt fára emlékeztetsz. Valami kedvesebb is eszedbe juthatott volna, sóhajtott Béla bá. De azért köszönöm a segítséget. 6! A csiga elhúzott egy dúsan termő mezei csipeszbokor felé, Béla bá pedig gondolkodni kezdett, mit csináljon, hogy tényleg úgy nézzen ki, mint egy öreg fa. 3 ötlete támadt. Rövid töprengés után a másodikat választotta közülük. Keresett is gyorsan egy megfelelő ligetet. Ha ügyes leszek, így biztos nem talál meg Valér, gondolta. Aztán megpróbált úgy csinálni, mintha egy volna az árnyas kis liget fái közül. 7! 8! Nem bírom a szerdákat. Szétmegy a fejem ettől a hangzavartól. 9 és 10, fejezte be Valér gyorsan a számolást, mert nem szívesen vitatkozott varázsgombákkal. Aki bújt, aki nem, megyek! Borzasztó. Először Pofánkát találta meg, aztán Zödön, majd Tituszt, és Hildát. Legutoljára pedig Fityircet. Csak Béla bá nem volt sehol. Elég fárasztó dolog fának lenni, gondolta közben Béla bá a ligetben, mert már is kezdtek elzsibbadni a karjai. Nagyot ásított, aztán váratlanul álomba merült. Álmában igazi fa volt. Mindenfelé friss levelek zöldeltek rajta. Az odujában egy vicsormókus lakott, ágai között pedig egy öreg borostapók szövögette hálóját. Göcsörtös gyökerei alatt egy szőrmók vakarc, ráncos kérgén pedig néhány recskeszú, más néven pohos résbogár vert tanyát. Úgy érezte magát, mintha egy nagy ház lenne, sok boldog lakóval. Amikor túl meleg volt, árnyékot adott lakóinak. Ha meg éppen esett az eső, lombja alatt keresett menedéket az elhagyatott rét sok-sok lakója.
Egy napon aztán egy kéktollú nyihánc költözött a lombjában megbúvó fészekbe. Megvagy! Milyen kár, mondta álmos hangon Bélabá. Már éppen kezdtem elhinni, hogy igazi fa vagyok. Igen ám, csak hogy az igazi fák sosem horkolnak. Tőled meg visszhangzott az egész elhagyatott rét. Hazafelé menet Bélabá elmesélte a többieknek a vicsormókust, a borostapókot, a szőrmókvakarcot, a recskeszúkat, meg a kéktollú nyiháncot is. Lehet, hogy álmunkban sokkal érdekesebb volna bujócskázni, mondta Valér. De jó, akkor én igazi vadpadlizsán lehetnék, ábrándozott Hilda. Szerintem rögtön ki is próbálhatnánk, ásított Zödön. Elég fáradtak voltak, így ezzel az ötlettel mindenki egyetértett. Le is heveredtek mind a finom napsütötte fűbe. Ki lesz a hunyó? kérdezte Pofánka. Aki legelőször elalszik, mondta Titus, azzal lehúnyta a szemét. A többiek sietve követték a példáját. Talán mondanom sem kell, kisvártatva az összes kufli édes deden aludt. Aztán már csak a nap bujócskázott odafent a felhők között. Eltűnt, felbukkant, eltűnt, felbukkant, újra és újra, míg a bujócskázás világnapja egyszer csak véget nem ért. Vajon, ha egy fa álmodja azt, hogy ő egy kufli, akkor sem horkol?